Ez a videó a második része a középnyugat-amerikai kirándulásomnak. Az előző részben Chicagót és Des Moines-t mutattam be, valamint néhány kisvárost a kettő között. Ebben a videóban Amest, Minneapolis-t, Columbiát, Jefferson City-t, St. Louis-t és más egyéb kisváros fogok útba ejteni vissza Chicago felé. Egy nap Des Moines-ből át kellett menjek Minneapolisba, ami 4 órányi autóútra van Iowa fővárosától. Minneapolis felé tartok, ahol lesz egy-két üzleti találkozó. Az idevezető autópálya széles és nyíl egyenes, kevés teherforgalommal. Legelső megállóm Amesbe vezetett, ami Des Moines-től 30 percnyire van északra. A főutcán és a postán kívül nem sok látnivaló van Amesben, de nem is ezért jöttem ide. Az egyik helyi kávézóról olvastam, hogy nagyon finom palacsintát árulnak ott, és gondoltam, ha már úgyis itt járok, bemegyek. A Grove Café az az egyik legismertebb itteni kávézó, ami a hatalmas, vastag palacsintájáról híresült el. A tulaj az egyik helyi magánember, aki egymaga készíti az ízletes palacsintát a forró vaslapon. A palacsinta a friss kávéval rendkívül jól esett reggelire, a hosszú útra teljesen felkészítve engem. A nagy prérin igazán nem volt sok látnivaló a nagyobbnál nagyobb kamionokon kívül. Félúton felfelé megálltam tankolni, ahol 206 forint volt egy liter üzemanyag. A találkozóimból 2 Minnetonkában volt, Minneapolis egyik elővárosában. Mire ideértem, már nagyon éhes lettem, és megálltam egy pizzériában, ahol a mellettem ülő pár meghívott ebédre. Minnesota állam a rengeteg jégkorszaki tóról híres, emiatt nem mehettem el anélkül, hogy az egyik tónál megállok. Rendkívül csodálatos kilátás nyílt innen a környékre, de sajnos nem volt sok időm, mennem kellett a következő irodába. Mire végeztem a találkozókkal, már 4 óra körül járt, szóval elugrottam a helyi Kapitóliumhoz, utána pedig indultam vissza Des Moines-be. A Kapitólium épülete csodaszép fehér márványból épült, és engem teljesen a washingtoni Fehérházra emlékeztetett. Sajnos már bezárt, mikor ott jártam, de azért kívülről is nagyon tetszett, pláne a nagy park a városi kilátással. Most visszafelé tartunk már Des Moines-ba. 3 találkozóm volt, és most már hullafáradt vagyok, szóval alig várom már, hogy visszaérjek. Még van hátra 1,5 óra az autóval. Sötétedés után beugrottam a csirkés gyorsétterem láncba Amesben. A Des Moines-i konferencia előtt egyik nap elvittek minket egy egynapos túrára meglátogatni 4 mezőgazdasági termelő egységet. Elmentünk a Pioneer Magkísérleti Kutatóintézetbe, ahol bemutatták, hogyan készül a genetikailag modifikált mag. Ezután egy hatalmas daráló egység következett, ami egy 10 emeletes panelháznál is magasabb volt. Most egy daráló egység tetején vagyok, itt az Iowa állam közepén. Ez a telep évi 350 000 tonna takarmány darálására képes. Innen elmentünk egy sertéstelepre, ahol 4800 disznót szoktak egyszerre nevelni. Mikor ott jártunk, üresen állt, mert tisztították. Ezt egyáltalán nem bántam, mert olyan büdös volt, hogy ki kellett menjek onnan, egyébként elájultam volna. Erre odaszólt az egyik termelő, hogy ez a pénz szaga. A konferencia után Columbia felé vettem az utat, ahol annak idején egyetemre jártam. Albia városában álltam meg legelőször kinyújtani a lábaim egy kicsit. Ez a hely akkora, mint szülővárosom Magyarországon, 2 út kereszteződésénél. Itt mindenki a mezőgazdaságból él, ugyanúgy, mint otthon, de érdekesnek találtam, hogy mennyivel nagyobbnak és gazdagabbnak érződött, mint Medgyesegyháza. Albia után Morávia jött, ami egy régi cseh telepes hely 655 lakossal. Itt az egyetlen látnivaló az a régi vasútállomás, templom és lakóház. A vasútállomás, mint minden más, fából épült.
Belül nagyon jó illata volt a bútoroknak és a padlónak, visszarepítve a látogatót a múlt századba. Számomra nehéz elhinni, hogy az az ország, amelyik létét a vasútnak köszönheti, teljesen feladta azt, és ehelyett áttért az autós közlekedésre. Manapság a nagyvárosokon kívül szinte sehol nincs vasúti személyforgalom, csak buszos közlekedés, napi egy busszal. A 63-as főút Columbia felé, mint minden más út középnyugaton, nyílegyenes. A Rodeway Inn, ahol aludtam, ugyancsak a Choice hotellánchoz tartozott, mint az összes többi hotelem. Sajnos rendkívül lepukkant állapotban találtam, de gondolom emiatt is adták ilyen olcsón. Ez az amerikai filmekből elhíresült kinézetű, teljesen tipikus motel az I-70-es autópálya mellett található, 2 nagy ággyal, légkondival és tusolóval. Gyorsan ledobtam a cuccaimat, és már siettem is be a városba, hogy még naplemente előtt odaérjek az egyetemhez. Péntek este értem oda, és reméltem a város üres lesz, és tudok majd nyugisan nosztalgiázni. Sajnos ez nem így alakult, mert pont egy nagy koncertet tartottak a belvárosban. Itt állok most az egyetemmel szembe, Columbia városában. A Missouri államnak ez az egyeteme, és itt tanultam újságírást. Az itteni újságíró egyetem azért híres, mert Pulitzer József dobta össze rá a pénzt 1908-ban, megteremtve ezáltal a világ első újságíró iskoláját. Az a néhány oszlop a hátam mögött, ami megmaradt a régi leégett egyetemből. Columbia az egy egyetemváros 120 000 lakossal, ami tanév közben rendesen feldúzzad az itt tanuló diákok miatt. Az egyik legbüszkébb napja az életemnek az volt, amikor megkaptam az egyetemtől a levelet, hogy jöhetek ide tanulni. Az itt töltött idő során találkoztam sok híres újságíróval, többek között a CNN alelnökével és a Washington Post Watergate botrányos újságírójával. Ezen kívül Bill és Hillary Clinton is jött beszédet tartani a választás előtt 2008-ban. Ezen a környéken a 19. században rengeteg német bevándorló élt. St. Louis, az állam legnagyobb városa, szinte tisztán német nyelvű volt, német újságokkal. Pulitzernek is itt kezdődött a karrierje egy német újságnál, és emiatt esett Missouri államra a választása, amikor újságíró egyetemet alapított. Én magazinszerkesztést, rádió újságírást, TV teóriát és spanyolt tanultam, amíg itt tartózkodtam. Amíg a magazinnál szerkesztő voltam, sikerült Joanny Sanchezzel beszéljek Kubában, akivel interjút készítettem a magazinnak. Ez az egész országban csak 2 másik újságírónak sikerült. A Los Angeles Timesnak és a CNN-nek. Ugyanabban az évben Joanny Sanchez a Times 100 legbefolyásosabb listájára került, a fényképével a címlapon a T betű mellett. Itt tanulni igazán egy álomszerű élménynek számított. A tanárok rendkívül sokat segítettek, a könyvtár hatalmas épülete könyvek 10 000-eit tartalmazta, és mindenhol ingyen használni lehetett az internetet. Ezen felül a sportkomplexum, az uszoda és minden más is beletartozott a szolgáltatásba. Az újságíráson kívül a mezőgazdasági fajtakutató intézet is nagyon híres. Itt fejlesztettek ki sok kukoricafajtát, de a műhúst is. Ezen a részlegen találkoztam Forgács Gáborral, egy magyar professzorral is, aki a műhús egyik kifejlesztője Amerikában. Gáborral és másik 4 vagy 5 magyarral nem egyszer találkoztam a helyi Shakespeare pizzériában. Forgács az USA-ban az első olyan tudós volt 2011-ben, aki egy kiállításon megette a nézők előtt a saját maga által előállított műhúst. Szombat reggel még elmentem sétálni egyet, és meglátogattam a helyi bíróság épületét és a városházát. Innen a város másik végébe autókáztam a helyi 24 órás Waffle House-ba, amibe bulik után mentünk annak idején. Reggeli után sajnos indulnom kellett Jefferson City felé, mert vasárnapra már Chicagóban kellett legyek a reptéren. Jefferson City az a Missouri állam fővárosa, a Missouri folyó mellett, szinte az USA kellős közepén alig 43 000 lakossal. Az itteni Kapitólium épülete megint csak csodaszép, fehérház stílusban épült. A környékén a park és sok adminisztratív épület áll, de ezen kívül igazán nem sok a látnivaló itt. Missouri annak idején rabszolgatartó állam volt, és a polgárháborúban mindkét csatározó fél oldalára bevonultak innen. Összesen a lakosság majdnem 20%-a elment a háborúba, a nagy részük német ajkú hadtesteket alkotva.
Éppen a Missouri State Capitolnak a kupolája alatt állok, és itt csak így lehet sétálgatni bent az épületben. A város önmaga is egy rabszolgatartóról lett elnevezve, hiszen Jefferson több rabszolgát is tartott annak ellenére, hogy a testvériségért és egyenlőségért harcolt egész életében. A Kapitóliumba ingyen be lehetett menni még szombaton is 5 óráig. Én 4:30-kor értem oda, szóval gyorsan kellett körbeszaladjak az épületben. Jefferson Cityből a 100-as úton vettem az irányt St. Louis felé, ahol a szombat estét töltöttem. Ezt az utat Lewis and Clarkról nevezték el, akik ezen az útvonalon indultak a vadnyugat felé a 19. században. Az út mentén rengeteg német városka van, és ezek közül a leghíresebb Herman. New Havennél a folyóparton egy csodálatosan színes naplementében gyönyörködhettem, utána pedig beletapostam a gázba, mert már hullafáradt voltam. St. Louisban egy Comfort Innben aludtam, a Mississippi folyó jobb partján, Illinois államban. Ez a város nagyon érdekes, nem kevésbé amiatt, mert 2 állam is osztozkodik rajta. Ezt úgy kell elképzelni, mint például Komáromot, amit a Duna vág ketté a Felvidék és Magyarország között. St. Louis egy nagy ipari várossá nőtte ki magát az évszázadok alatt, majdnem 3 millió lakossal mára. A városba vezető utak nagyon szélesek. Mindkét oldalon hatalmas bevásárlóközpontok, irodák és gyáregységek sorakoznak, bár többségük a keleti városrészben rendkívül lepukkadt. A tömegközlekedés itt se túl jó, 1-2 buszon és villamos vonalon kívül nincs semmi. A hídról már messziről látni lehetett a városközpontot, a maga felhőkarcolóival és az itteni nevezetességgel, egy boltívvel. Amikor legelőször Amerikába jöttem, itt szállt le a repülőm, és innen mentem busszal Kolumbiába, szóval jó emlékeim vannak a helyről. A botanikus és állatkertet, valamint a múzeumot nagyon ajánlom. Ezen kívül a régi vasútállomás és a folyópart is nagyon szép, de szerintem 1 vagy 2 nap itt bőven elég. Az utolsó előtti megállónál vagyok most itt St. Louisban, útban Chicago felé, ahol ma este fogok felszállni a repülőre vissza Londonba. A Missouri és Mississippi folyók itt találkoznak, ami engem Szegedre emlékeztetett, ahol a Maros a Tiszába ömlik. Chicago St. Louistól majdnem 5 órányira van autóval a régi 66-os út mentén. Odafelé menet megálltam Springfieldben, ami Illinois állam fővárosa. Springfieldet Lincoln elnök városának is hívják az amerikaiak. Itt található egy kiállítóhely, ahol Lincoln eredeti házát és egy egész utcányi 19. századi városrészt helyreállítottak, mint emlékhelyet. Ezen kívül még itt van a régi és új Kapitólium és egy hosszú utca bárokkal és éttermekkel. Itt kényelmesen el lehetne tölteni egy egész hétvégét, de nekem sajnos csak egy röpke 3 órás villámlátogatásra futotta. A Kapitóliumba nem kellett belépőt venni, és még ingyenes túravezetőst is biztosítanak fél óránként egy 30 perces körútra. Európaiként kicsit nehéz megérteni, hogyan működik Amerikában a politika, de ezeken a túrákon rengeteget lehet tanulni erről. A Kapitólium után elmentem megnézni Lincoln házát és a múzeumnegyedet. Nekem talán ez tetszett a legjobban az egész hét alatt, mert itt szinte megérintett a múlt, és teljesen át tudtam érezni, milyen lehetett itt élni annak idején. Meglepődtem, amikor megláttam Lincoln házát, mert egy kis egyszerű épület állt előttem, de annak idején gondolom ez luxusnak számított. Springfieldből délután elindultam New Salem felé, ahol Lincoln a fiatalságát töltötte, mint kereskedő, üzletember és ügyvéd. New Salem az olyan, mint otthon az Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékpark, csak nem az 1000 éves múltról, hanem a 150 évesről szól. Itt bemutatják, hogyan élt Lincoln és annak szomszédjai a teljesen restaurált városkában, ahová ingyenes a belépés. Ha csak egy valamire van időd Chicago és St. Louis között, akkor ide feltétlen gyere el. Ennél érdekesebb helyen ritkán jártam ezelőtt. Ilyen eredeti farönk házakat például még sohasem láttam, és elképzelni is nehéz, mennyire fázhattak itt télen a -30-40 fokban. Mivel ez a terület a prérin van, ide télen északról egy az egyben befúj az orkán erejű szél, behozva a 2-3 méteres hót és jéghideg levegőt. Nyaranta viszont áradások szoktak lenni, valamint hatalmas, monszun erejű zivatarok és tornádó.
Az Európából idevándorolt németeket, magyarokat, cseheket és a többi embert ezzel rendkívül nagy megpróbáltatásnak tette ki az időjárás, talán ezáltal még erősebbé kovácsolva a nemzetet. Ezek után már nem sok mindenre jutott időm, szóval beletapostam megint a gázba, és a reptéri autókölcsönzőig meg sem álltam. Remélem tetszett ez a videó, és ha igen, kérlek iratkozz fel a csatornámra.